20 éve az újságírás, és még pontosabban maga az Index volt az életem. Index utolsó napjai videó. Az Index az több volt mindig, mint egy munkahely, meg mint egy újság, az egy család volt, meg egy közösség. Azt szeretnénk, hogyha Dózsa Szabolcs lenne az Index főszerkesztője újra. És már nem működik? Ki a nagy kivégző ebben a történetben? Hát ebben a történetben, ha nagyon felülre akarunk tekinteni, akkor Orbán Viktor. Orbán győzött. Saját céljaira írt törvényekkel, gazdasági nyomással, a cégek élére helyezett strómanokkal uralta le Magyarországot. Ez biztos, hogy valami nagyon klassz dolognak vége van. Lesz más, van már más. Lesz másik. Van másik. Iszonyat jó újságot kell csinálni, egy olyan újságot kell csinálni, ami megkerülhetetlen. Telex a neve, és hogy jó lesz. Soha Magyarországon nem volt ekkora újság, ami pusztán adománygyűjtésből föntartaná magát, és mi ezt megcsináltuk.